Hát hello, bello! Üdv újra mindenkinek! Ja, az a helyzet, hogy egy kicsit más summer úgy döntöttem, és sikerült itt felfedezni, a ezért mellett, jó, hát ez így nyilván nem fog megállni igazság szerint. Sikerült felfedezni, hogy van itt egy kis motor, kis motorrem. Na, ami viszont problémás volt a részemről, hogy nem tudtam, hogy kell beindítani. Aztán eszembe jutott, hogy ezeken a régi kis járgányokon, hát van egy ilyen benzin csap. Ami hogyha nincs kinyitva, akkor az nem fog beindulni. Ez ilyen. De próbáljuk ki. Szóval nyomni kell hozzá egy kis gázt. Wow! És fölhördült. Nézzük meg, hogy megy. Most is körbe akartam itt nézni, mert őszintén ötletem nincs, hogy vannak-e újítások, hogy mik az újítások. Nagyon rég volt az előző rész, ugyebár. Ja, ha jó, az itt van, ez oké. Okay. Ez már volt korábban. Opa! Jegyezzétek meg, hogy motorra le lehet dőlni. És nem is olyan nehéz. Lehet, hogy lassítani kellett volna. Ehhez voltam nemrég a üzében, a boltban. Üzemanyagot külön lehet kapni, ha jól vettem észre. Megnézzük, hogy mi van erre. Vannak itt ilyen utak, vagy nem tudom mi ez. Mindegy, csak körbe nézelődök, hogy hátha találok valami újdonságot. Bár nem hiszem, ez vissza-vissza házhoz. Ja. Négy sebességes. Legalábbis ötödikben már nem vált vissza. Hát azt hittem át is jöttünk ide a mi kis fészerünkhöz. Igen. És nem árt, hogyha nem egyesben hagyjuk. Azt hittem éppen kifogyott a benga. Na mindegy. Az a helyzet, hogy hála a jó égnek a mentésem nem veszett el. Viszont a kocsi, nem emlékszem pontosan egyébként, hogy milyen állapotban hagytuk, lehet, hogy pontosan ugyanúgy van, ahogy eddig volt. A kocsit azt össze kell rakjuk teljesen, hogy el tudjuk vinni műszakiztatni, mert most az nincs rajta. Na, ez itt így most tökéletes. Kicsi. És elzárjuk a benga csapot, hát nehogy már nyitva maradjon. Így. És el is dőlt. Ennyi. Mi van már? Persze, mire ide érek, addig ráhallgat. Na, van egy jó pár hely most már, ahova mehetnénk kiszippantani a dolgokat, de nem megyünk. Egyelőre. A helyzet az, hogy hát itt a házban nem féltem felfedezni túlzottan semmit. Viszont megváltozott a dirtinessnek az eltüntetése. Ugye az a mocsokság, ez meg a szülőktől a feljegyzés. Hát itt ugyanúgy nincs semmi még mindig. Vettem egy-két kaját, nem tudom, hogy érdemese berakni, vagy nem érdemese berakni hüttébe, mert a franc tudja, hogy ezek most megromlik-e, nem romlik-e, na mindegy.
Szóval a lényeg az, hogy a kocsit azt össze kell raknunk, mert így menni megy, tehát be lehet indítani. Csak éppenséggel nincsen teljesen összetákolva. Mármint úgy értem, hogy a kasznira föl kell rakni a dolgokat, elmenni vizsgáztatni, és akkor utána lehet veretni vele, illetve hát felrakni ugye a tuning cuccokat. A tuning cuccok közül jelent meg egy jó pár új dolog. Például, most az a, azt ne téveszem meg senkit, ezek ugye már megvannak. A nitro, meg dupla karburátor, az jó dolog lesz, főleg a kettő együtt. Meg ugye valamilyen racsn is készlet, amit nem tudom, hogy az mitől lesz jobb, vagy nem, na mindegy, az majd kiderül. Ezek kívül nagyon sok újdonságot nem véltem felfedezni benne. Olvastam ilyesmit, hogy a rendőrök majd megállítanak, és mit tudom én, szondáztatnak, meg ilyenek, de egyelőre ilyesmit sem sikerült tapasztalni. A belső tér, azt hiszem, hogy itt sok minden nincs, mint egy problémás dolog. Az látszik, hogy nem jelez nagyjából semmilyen hibát, tehát hogy van, ha beindítjuk, van olajnyomás is, meg minden. Olajnyomásunk az van, töltésünk van, ugye aksihoz. Illetve azt nem tudom, hogy mit jelent az a tank, hogy nem. Ja, a temperature. Jó. Oké. Okay. Ja, le kéne venni a gyújtást. Égyni. Szóval, ja, be kell pakolgatni egy csomó mindent. Valahova rögzíteni kell a tűzoltó készüléket is, mert vettem azt is. Csak azt nem tudom, hogy hova kell. Mármint, hogy így még nem láttam a helyét igazság szerint. Ide. Meg lehet, a franc tudja. van külön rögzítőfüle, meg van külön tűzoltó készülék is, ami egyébként nem árt, hogyha van. Gyeretek lassan, mész be, anyám. Ez megvallom őszintén, hogy ötletem nincs, hogy... Ops. Itt volt a helye. Á! Ír. Már csak fel kell csavarozni. Helyes. Ezt már szeretem. Headlight. Az a helyzet, hogy eléggé idiótán fog ez így kinézni, minek után össze van törve rongyossá az eleje, ami igazság szerint nem tudom, hogy mi okozott. De mindegy is. Nem is akarom. Jobb, ha nem tudom. Jobb, ha nem akarom tudni. Inkább így fogalmazok. Grille. Mintha csak a World of Tanks-ba lennénk. Ehhez kell előbb valamit ide tenni egyébként. Mondom, annyira rég volt, hogy már nem is emlékszem, hogy mit, mikor, hova, hogyan. Ezek után gyártott dolgok mondjuk úgy, tehát azok oda biztos, hogy nem fognak kelleni. Vagy, ne adj Isten, el kell menni megcsináltatni előtte az autót. Az úgy nem lenne jobb olyan, nem. Zsír. Hogy ezt itt mihez csavarozzuk, az egy nagyon jó kérdés. Meg hogy hányassal. Mert ezek azok, amiket sosem tudok ugyebár megjegyezni. De hát mindegy is. Szóval ez a mai program, hogy össze kell rakni a járgányt. Aztán mehetünk műszakiztatni. Ugyebár azt már tudjuk korábbi részből, amikor sikerült a műszakit megcsinálni. Hogy... Hát bazd meg, már elnézést. Hogy az a full gyári állapotú autóval kell menni. Mármint olyan szempontból, hogy nem lehetnek benne tuning eszközök, meg ilyenek. Szóval erre oda kell figyelnünk. Különben dádá lesz.
Hanyas vagy te, disznó? Lehet célszerűbb lett volna, hogyha... megoldja a dolgot. Jó, másik oldal, ott is van. Legalább is gondoltam. Zsír. És hol a másik lámpa? Ezt egyszerűen elhagytuk menet közbe, vagy mi? Vagy mi a szösz? De most tényleg. Mert én itt csak egy lámpát... Ja, itt van lent. Oké. Okay. Tehát tényleg annyira régen játszottunk már vele, hogy sok mindenre nem emlékszem, illetve a dolgok többségére nem emlékszem, inkább én így fogalmaznék, hogy egyáltalán mit csináltunk legutóbb? Hogy csináltuk legutóbb? Mivel vagyunk kész? Mi az, amit még meg kell csinálni? Mik voltak a tervek? Tehát leginkább az a kérdés, hogy mik voltak a terveink, mert arról aztán teljes mértékben fogalmam sincsen. Azt mondom, hogy be kell majd bukócsöveztetni az autót, ami egy külön történet lesz, de az még odébb van. Most előbb a műszaki menjen át, és utána majd be fogjuk tenni. Mármint... na, értitek. Az extra cuccokat oda, ahova kell. Na! Oly! Senki nem gondol rosszra, már megverem. Szója, így ennyi. Lámpát nem kell becsavarozni, vagy mi? Vagy mi a szösz? Hát a... nem tudom, ti láttok itt valami csavart? Mert én nem. Alulról pláne nem. Vagy ugye még csak nem is látok benne semmit. Szóval akkor úgy veszem, hogy az ott úgy nincs semmi. Ez csak ilyen plug and play. Egyébként meg lehet abszolút. Bár mivel mindent csavarozni kellett eddig, így annyira nem hiszem, de... hát mindegy. Ha már látni nem látjuk, akkor nem tudok valamit kezdeni. Na mindegy, foglalkozunk inkább a lényegesebb dolgokkal. Például azzal, hogy ugye be kell rakni, mit kell betenni? Elakadásjelző háromszöget az be kell dobni, az meg itt volt a traktoron, úgy emlékszem. Valahol. Az is kell beléje. De ezt azt hiszem, hogy csak így meg kell dobni. És tökéletes lesz. Pótkeréknek a helye. A... csomagtérfedél. Hát ugye ezt már egyszer minimum végig csináltuk. Annyira nagy meglepetés nem lehet szerintem. Mármint így számotokra. Jó már! Zsír. Rendeltek fát. Az ugye tudjuk, hogy azért jó, mert az egész jól fizet. És... most vagy hátrébb állok, vagy előrébb. Kettő együtt, az úgy nem megy. Hátrébb kéne állni, mert így nem tudjuk föltenni a... ezt. Ugye úgy kéne feltenni, hogy fel is lehessen csavarozni. Most azt nem tudom, hogy ezt belülről fel lehet-e csavarozni. Van egy olyan érzésem, hogy nem igazán. Nem is tudok oda hátra menni. Viszont a fölnyitom. Ó, kivételesen nem esett le. Nagyon jó. Hát ma nagyon jó napunk van. Reméljük, hogy nem esik le addig, amíg visszaérünk. Mert akkor lehet, hogy egy picit csúnyát mondok.
Annyira úgy nem tudom, tehát persze vannak jó emlékek ezzel a játékkal kapcsolatban, de leginkább csak az maradt meg, hogy ugye véletlenül úgy sikerült elkezdeni egy játékot, hogy ilyen permadeath-tel, tehát hogyha meghaltunk, akkor tényleg meghaltunk. Ezért folyamatosan elmentegettem a mentéseket, amiből, mint hogy így elraktam magamnak a mentéseket. És ennek hozományaként, amikor már mehettünk versenyezni, akkor nemes egyszerűséggel az egyik, tehát a verseny után elhalt a dolog. Az úgy nem volt olyan kellemes. Anyát persze kinyitni ki tudod, bazd meg, de nem tudod fölrakni. Édes jó Isten. Rakd már fel a helyére, légy oly szíves. Na szóval az úgy azért annyira nem volt kellemes, mert utána azért előről elkezdeni. Jó, egy kicsit máshogy álltam utána hozzá, tehát az is tény. Elkezdtem ugye önerőből így pénzt gyűjtögetni, ugye még mindig azt költjük most, úgyhogy már megvan egy csomó minden az autóhoz. Tehát végső soron nem állunk rosszul az összeépítéssel, de azért én azt kihagytam volna, mert azért ott már ténylegesen sok mindent, nagyon sok mindent megcsináltunk. Tehát, hogy versenykész volt az autó, lehetett menni vele viszonylag normális időket ráadásul. És ezt így azért így elveszteni gyakorlatilag fél pillanat alatt, az úgy nem volt jó. Nem volt kellemes, mondjuk úgy. Na, viszont tény, hogy azért néz ki ennyire szarul a kocsi, mert egyszer sikerült valahogy úgy borítani ezek szerint, hogy ugye nem kellett. Ops, nincs behúzva a kézifék. Az már látszik. Un a francban van a csavar. De sikerült valamivel nagyon gyönyörűen megütni. Nem tudom őszintén, hogy mivel, hogyan, de ez van. Fender left. Aztán majd lefessük. Mondjátok meg, hogy milyen színű legyen, mert én most így le fogom festeni valamire, mondjuk feketére, de nem kell, hogy úgy maradjon. Gyakorlatilag bármilyen színt választhatok. Az első három, aki reagál valamilyen színnel, olyan színű lesz az autó. Mondjuk, hát hogy csináljuk? Ugye hármat mondtam, mondjuk a... Majd mindjárt meglátjuk, hogy mik a lehetőségek, de úgy fog kinézni, hogy akkor bizonyos elemek ilyen színűek lesznek, bizonyos elemek meg amolyanok. Nemes egyszerűséggel. Ez vajon hányas lesz? Az a baj, már elfelejtettem azt is, amivel indultunk ki. Ne haragudjatok, egy picikét fáradt vagyok, viszont a... Én már volt, aki szerette volna, illetve már én is terveztem egy ideje, hogy My Summer Car-ozunk. Csak egyszerűen annyira szarul jönnek össze a dolgok mostanság, hogy nagyon nehezen tudom kivitelezni, hogy egy ilyen hosszabb időintervallumra leüljek, mint ami ehhez is kell. És most sem vagyok a legjobb időpillanatban. Most ennyit képzeljétek el, hogy most ugye nekiálltam ezt megcsinálni. Ezután az a terv, hogy még összevágom. Most van mindjárt éjfél és csütörtök. Ezután még összevágom. Illetve ezután közvetlenül nem, ezután közvetlenül elmegyek kaját csinálok magamnak holnapra. Aztán amíg az hűl, ezt összevágom szépen, utána nem is tudom utána mit fogok csinálni. Ja, utána összevágom, amíg renderel, addig elmegyek. Zuhanyzok egyet, meg ilyenek. Szóval annyira nem sikerült jól kihozni a dolgokat. A mai időben sem. De hát ez van. Aláírom, hogy ma mondjuk én szúrtam el az időmet. Na, ja, ennyi. Meg egy bambi.
Ha jól emlékszem, a izetmegyükben itt be kell állítanunk az első kerekeket, ahhoz viszont el kell majd vinnünk egy csavarnyúzót. Úr. Ki kéne nyitni. Aha. Aha. Valamit meg kell húzni hozzá. Aha. Zsír. Természetesen ugyebár minden más méretű csavarral van rögzítve. Ami nagyon vidám pillanat volt most, hogy elkezdtem játszani. Ugye bementem a városba, meg kellett kaja, meg egy csomó mindent vettem a járgányhoz is. Meg nem tudtam, hogy miért kell a zolmozott benzint miért lehet venni. De vettem azt is, meg mindenfélét, és ott állt egy 120-as Skoda mellette. Ez azért volt számomra jó élmény, mert nekem az első autóm az volt. Most a, nem is tudom már hányadikat taposom. Nem Skodából, hanem úgy autóból. De az úgy jó volt. Azon jó, az megmosolyogtatott. Anyád. Eslete is úgy van, bazd meg. Ezek szerint van még egy csavar valahol ehhez. Vagy az elején, vagy a hátulján. Szerintem inkább valahol itt az elején. Aha. Itt. Ezt nem sikerült megtalálni előbb, meg itt alul is. Máshol valahol. Ezért feltűnően egyszerűen esett le a dolog. Itt alul nincs. Mert talán nincs. Nem mindegy. Megesnek ilyen bakik a föld körül. Rararararam. Miért tolódsz arrébb, te szar? Már elnézést a kifejezésért, de most már nem tudok rá szebbet mondani. Azért az, hogy egy ember így el tudja tolni, az egy kicsit csúnya. Az meg pláne, hogy beakadjon alá. Hát ki kellett volna állni. Jó. Megpróbáljuk így meghúzni a csavarét. Mondjuk így kellett volna kezdeni, ahogy látom. Nem mindegy. Azt tudjuk, hogy az ötös az. Még ez így akkor gáz lesz. Mert itt is fel kell majd rakni. Nem tudom hányas lesz, de mindegy. Na de ezzel most nem untatlak titeket. Majd ha elérünk a következő pályához. Jó, meg azt mondom itt mindjárt. Tehát majd ha elérünk a műszakihoz, akkor jelentkezek, illetve hát a műszakira való út az még érdekesség lehet. Szóval, ja. Az már mindjárt itt van. Na hát srácok, úgy fest, hogy készen van az autó, amit összeállt legalábbis. Tudjátok mit? Ketten fognak tippelni. Nem, három. Marad a három. Az első azt mondja, hogy milyen legyen a test. A második azt mondja, hogy milyen legyen a motorháztető és a csomagtartó. A harmadik pedig az, hogy milyenek legyenek az ajtók. Ennyi. Szóval hajrá, írjátok meg, és olyan lesz, amilyenre ti szeretnétek. Nekem meg mindegy, hogy milyen lesz, szóval. Abszolút. No. Most tudok egy gyors mentést, meg mindenfélét, és utána elindulunk szépen műszakira. No, kérem szépen,
Hoztam magammal azért mindenféle jót, hogy nehogy az legyen, hogy ott ragadunk valahol. Ja, egyébként valaki kérdezte nem is olyan régen, hogy van-e valami ötlet arra, hogyha azt csinálja az autója, hogy beindul, de nem tud vele elindulni. Ott ez annyit tesz, hogy ops. Mondjuk ez jó lenne visszatenni. Aki nincs fel van, izé. Akkor azt jó napot, vagy előleg van. Ops, mész innen. Bocsánat. Van rajta valami csavar, csak ezt én nem csavaroztam be. Aha, az is lehet. De őszintén szóval most nem fogom, mert ez nem az a... Nem az a csavar, ami nekem kell. Szerint. Így, ide. Hát igen, a métereket azokat nem éppen a legjobban raktam bele, de mindegy. Valamit az alapjáratunkkal majd kezdeni kell veszni. Szóval a lényeg az, hogy a... Hogy igen, volt rá ötletem. De most nekem sem megy a váltás. De most már egy. Mert itt most nekem is volt vele problémám egyébként. Nem olyan vészes. Annyi volt a baj, hogy megint kidobálja. Tehát akkor még mindig megvan ez a problémám. Mondjuk úgy. Jó. Jaj, de okos vagyok. Nem húztam be egy szivatót. Igen, mondja jobb. Erre érdekes lesz majd rájönni. Azt hiszem, hozom magammal a szerszámost is. Mert úgy érzem, kelleni fog. A kocsi alatt. Hát a franc tudja, hogy... Bazd meg anyád! Most tényleg, tehát... Ahelyett, hogy a rendőröket basztatják, hogy legyen ilyen, meg olyan, meg amolyan, inkább azt kéne megoldani, basszus kulcs, hogy ne boruljon föl ennyitől egy autó. Hogy... Ezért nem játszottam vele. Már rájöttem, mert az ilyenek nagyon föl tudtak idegesíteni. Ó! Oh. Ott a Bibi. Ottan bent. Azt a kettőt ott bizony meg kell húzni. Volt még valami, ami fölvillant. Hát igen, ezt egy kicsit kapkodva rakosgattuk össze. Tehát ilyeneket kell keresni, hogyha ez a helyzet áll fönt, hogy vagy nem, vagy csak picit megy az autó, akkor az ettől van. Ilyen jellegű problémáktól tud előfordulni. Most már csak az a baj, hogy nem akarok megint úgy járni, mint az előbb. Szóval ezt valahol itt fogom letenni szépen. És majd anyád. Jó. Ide beaplikáljuk és kész is. Jaj! Nem lett lecsavarozva. Hát ilyet. Jó, a kerékre most így megjegyeztem, hogy melyikkel, remélem.
Erre meg talán egy pici elég, nem? Ott egy viszonylag kicsi. Második legkisebb lég volt. Így. És akkor ezt elrakjuk így. Na, végre készen állunk az elindulásra. Remélem, elindulunk, mentek egyet. Azon gondolkodtam, lehet megpróbálom majd ráállítani, bár az overkill egy picit megint csak. De hogy ráállítani magát az egész játékot, tehát már az embernek az irányítását is a kontrollerre. De hát az ugye annyira, nem tudom, nem biztos, hogy jó lenne. Tudjátok, alapvetően jobban szerettem a helyzet. Na, toljuk meg neki egy kicsit. Ez egy nagyon menő rally autó lesz. Egyszer, ha kész lesz. De most még csak egy mezei kis autó. Itt meg mindig fát vágnak. Ez ilyen. Ilyen favágó módszer. És itt van a Skodri. Ez kurva jó autó. Kell nekem is egy ilyen. Mint egy játékban. Most már így annyira élőben nem. Szép volt, jó volt a minden, de elég volt egyszer. Hát ezzel meg mi a faszom? Tuesday van, öcsém. Most 16. És mennyi az idő? Most komoly sem van egy óra. Kezünkön sincs. Nincs. Valahogy csak meg lehet tudni az időt. Gondolom én. Itt nem. Szerbusz. Tervetuló tém. Kus sinálka se vaul egy ki. No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellu rei. Aztól 20-ig van. Az annyit tesz, hogy már délután még elmond. Kova jätkä olevina täällä. Onks tää, osaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee tää promosakkaas tänne riehumaan? Ei vittu mehen vittu. Joo, tehát akkor most még nincs műszakink, mert elkéstünk. Úgy fest. Igen csak. Tudja a franc. Ja, lehet, hogy délután van, de ilyen későn keltünk volna föl. Na mindegy. Jó, ez van. Gyártunk. Elmegyek, megnézem a... Tehát elmegyünk, megnézzük. Éppen.
Tehát elmegyünk. És megnézzük szépen. Jó. Nem baj, nem hagytunk el semmit. Legalább, talán. Meglátjuk az autószerelő bácsit, hát ő nyitva. Ha ő sincs nyitva, akkor morcos leszek. Összeraktuk az autót. Legközelebbre meg lesz a műszakim. De már ennyi volt. Szerbusztok!